Majd nagyon... Májna nem jó! Szúrt fel! Szúrt fel. Szint. Bazd meg, nem akarom! Na, gyere! Doppergés. Jó. Nyugi, nyerd le. Minden. Küzd. Finom elper. Kapja a másikat. Hallod? Ha lehúzod az egészet, én mindent odaadok. Ó, bazd meg. Dávid kiírnak. Bazd meg, nagyon lassan, mert... Nem. Köcsi? Kóstold meg, bazd meg! Egy kört. Egy kört. Itt van kisebb szemek. Gyerünk most be! Valamit ott Húzd meg, csöcsi. Először egy kortyot, utána... Na, kopasz is úgy csináltam. Na, mindig 3-ra! Csendes. Na, Jó. rendesen igyen már bele, úgy, mint ahogy én. Masszív alkoholisták klubja. Én vagyok itt a puhány, az hiszem. Ja. Hú, bazd meg. Gyűjtés, ez áldasz jó. Kopasz is megcsináltam. Kopasz az ipari adagot húzott, meg ipari adagot evett, basz. Azt hiszem, hülye ekkora. Mi a? Hol az a szar, Dávid? Toljál még bele valamit. Mint egy szilva. Na, Ham. Na mi van? Savanyú. Ez híva nem ízlik, csájé. Egyem meg a lelket. Dicsak buksi. Hogy dicsak-e? De sokáig Most ne gyújtsál rá, basz, hogy beloppan a szád. Lejjél. De fiam. Hallod? Klaus barátom csinál Németországban, 1 évig készül ez a fia. Dávid, te nem húzod? Dehogy nem, mindjárt hozom, csak ez még fogyjon el. Harmadik üveg Bacardi. Üvítésre.